Szép jó reggelt mindenkinek! Eljött a nagy nap, eljött a nagy túra, a nagy kaland napja, ami nem más, mint a Kaukázus. Törökországon át Grúziába, Örményországba megyek, és erről fogok néhány videót majd nektek közzétenni, bemutatni. A mai nap az hát elég unalmas lesz, sőt nem csak a mai nap, hanem az első szerintem 3 nap az autópályázásról fog szólni, mivel hogy idő ugye mindig az a legkevesebb, és azért szeretném az elejét egy kicsit megnyomni, hogy mindenre maradjon idő, aztán majd meglátjuk, hogy mi jön ki belőle. Úgyhogy ma most fölmegyek Zsámbéknál az M1-esre, és megyek le egészen Röszkéig, utána át Szerbián, és a tervek szerint ma már Bulgáriában keresek egy kempinghelyet, és holnap onnan indulok tovább Törökország felé. Tartsatok velem, időnként majd bejelentkezem. Sziasztok! Na, megérkeztem a szerb határra. Hát idáig a magyar oldalig letudtam körülbelül 4 óra alatt. Remélem, hogy itt sem fognak meglincselni. A magyar rendőr rendes volt, előrevett. Ő is rendes, beenged. Úgyhogy akkor irány tovább Szerbia, végig Szerbián autópályán, és utána át Bulgáriába, ott lesz a ma esti szállás. Na, sziasztok! Gyerekek! Erre varjatok gombot! 40 fokban! 40! Sülnek a tojások! Sziasztok! Üdvözlök mindenkit a Kaukázus túrám második napján.
Ez itt egy kemping Bulgáriában, a Blue Gate kemping nevű hely. Ez a szerb-bolgár határtól kb. 25-26 kilométerre van. Tegnapi nap kereken 800 kilométert jöttem otthonról. Hát egy emberpróbáló időjárás volt, legalábbis ami a hőmérsékletet illeti. Szerbiában 41 fok, tartósan 41 fokban jöttem. Hát izzasztó volt, itt meg a legyek, meg méhecskék, minden döngenek körül. Szóval nem volt olyan egyszerű, minimum 5 liter folyadékot, főleg vizet megittam útközben. Muszáj, egyszerűen kemence volt. Tehát felnyitottam a plexit a sisakon, hogy jöjjön be egy kis friss levegő, és vissza kellett csuknom, mert csak a forró levegő dőlt be a sisakba. Jobb volt lecsukott plexivel. Nem tudtam annyira jól haladni, egy kicsit többet szerettem volna jönni, mint 800 km, de Magyarországon az ötösön is volt egy baleset, akkor Szerbiában volt 2 baleset, útépítés, itt mindenhol dugó volt. Jó, persze jöttem a sorok között, amennyire tudtam, viszont azért ez is visszavett a tempóból. Határon, mind a 2 határon, tehát a röszkei határon, illetve a szerb-bolgár határon iszonyatos dugó volt, rengeteg autó, hát nagyon sok turista van az utakon, és a szerb határon, tehát Röszkénél viszonylag gyorsan előre tudtam menni, könnyen előre mentem a kocsik között, egészen előre mentem a kapuig. Ott oldalt, tehát a 2 kocsisor között az árnyékba a bódé mellé leálltam a motorral, és akkor oda sétáltam, oda mentem a bódéhoz, és odaadtam a személyemet a magyar rendőrnek, nagyon rendes volt. Érdeklődött, hogy hova megyek, mondtam neki, hogy azért jöttem el, mondom, bocs, hogy pofátlankodok, de mondom, megsülök a motoron, azt mondja, persze, ez teljesen normális, nyugodtan, tehát ebből ő nem csinált gondot, hál' Istennek az autósok sem, tehát nem volt dudálás, nem volt anyázás, teljesen normálisan vették a dolgokat, illetve a szándékomat. Aztán mi volt még? Hát igen, a bolgár határon tegnap este iszonyatos sor összegyűlt. A szerb részről semmi nem volt, személyemet odaadtam, megnéztem, mehet, kész, ennyi. De hogy ugye a bolgár részen, ugye ott már belépünk újból az EU-ba, ott erősebb a kontroll, ott az embernek odaadtam a személyemet, gondolván EU tagállam elé lesz a személyi. Mondjuk a személy elég is volt, de kérte a motorpapírjait. Igaz, hogy nem tűnt fel neki, hogy motorra vagyok, azt mondta, hogy az autópapírokat kéri. Kétszer is mondta, hogy az autópapírokat kéri. Úgyhogy megnézte, odaadta, végül is nem volt semmi, de ez a sok tökörész is. Nem, az a baj, hogy nem volt külön EU tagállam, tehát EU polgároknak kapu, mindenhol ment mindenki, mert azért az úgy felgyorsította volna a dolgokat, hogyha külön van EU-s kapu is, de hát ott elment szerintem egy laza fél óra, biztos, ott a határon. Úgyhogy 8 óra elmúlt, szerintem 8 óra elmúlt, mikor átléptem a határt, ugye ami már rögtön már 9 óra, mert ugye 1 óra eltolódás van már Bulgáriában. Úgyhogy mire idejöttem a kempingbe, hát nem is tudom, 9:30 biztos volt, körülbelül 9:30, este 9:30, hogy már sötétbe állítottam fel a sátrat, de az éjszaka nyugi volt, csönd volt. Úgyhogy most itt vagyok, összepakoltam már mindent, itt volt a sátromnak a helye, összeraktam mindent, most már indulok. Egy határon már betervezve ugye a török, bolgár-török határ, és akkor megyek, ameddig tudok. Majd ahogy adja a helyzet, nem tudom még. És akkor majd ott azon a helyen megint keresek valami kemping helyet. Úgyhogy mára ennyi, vagy illetve most reggelre ennyi, és majd útközben, hogyha van valami érdekesség, akkor azt kamerázom, és akkor megmutatom nektek. Majd utána újból valamikor valahonnan bejelentkezem. Na, sziasztok! Megérkeztem a török határhoz, természetesen sorok vannak itt is. Megpróbálom valahogy kicsit előre elvírni. Köszönöm, nem kérek.
A bolgárrendőrök természetesen most is alaposak. Megy a tökölés rendesen. Az ott meg a török kapu. Na nézzük meg, milyen ez a kemping. Aztán, hogyha tetszik, akkor maradok.